Sziasztok, Zsolt vagyok. A mai videóban a DIYDetailnek a Drip Catcher nevezetű mikroszálas kendőit fogjuk kipróbálni. Ebben a kendőben ilyen mágnes van elbújtatva, és ez ugye nem szárazolásra való, tehát véletlenül se kezdje az ember ezzel szárazolni a gépjárművet, hanem ez arra van, hogy az ilyen tükrök meg mi egymás alá be lehet tenni, amikor szárazolja az ember a kocsit, és akkor ugye ez összegyűjti a kicsöpögő, lecsöpögő vizet, nem folyik végig a járművön. Lemosom a technikát, előmosás, érintéses mosás, mi egymás, és utána pedig felcuppantom ezt az egyik oldalon, a másik oldalon meg nem is, meglátjuk mi a különbség. Kezdjük is! Mistakes now, 'cause I don't wanna stay, wanna live my own life, wanna feel passion for something or someone that makes my world turn upside down, wanna give it up for something or someone that's better than this. So don't be too offended, I had to leave, it's not choice to make, it's my new rebellious way. Choice to make, it's my new rebellious way. No, fiúk, lányok, ez volt a DIYDetailnek a Drip Catcher nevezetű ilyen lecsöpögés, elfogó mikroszálas kendője. Patikán működik a dolog, meg ugye ki is volt mosva, használat előtt és használat után is,
és a mágnes még nem szakította itt szana szét, pedig 60 fokon mostam, és 1400-as fordulaton, tehát bírja a gyűrődést. Amúgy jó az anyag, látható volt szemmel a különbség a használatával és a használata nélkül. Szépen elfogdosta itt a lecsöpögő vízcseppeket. Hát annyi, hogy ugye kocsitól függ, valamelyiken rengeteg hely van, ahol kifolyik a víz, na most vagy vesz az ember mindenhova, vagy kifújkálja, vagy akármi, de ha más nem, akkor a tükrök alá mindenképpen érdemes. Úgyhogy nyugodt szívet tudom ajánlani, jó a cucc. Ezzel a videó véget is ért, ha tetszett, küldjetek rá egy lájkot, iratkozzatok fel a csatornára, még nem tettétek volna, és nyomjátok meg a kis csengettyűt, így nem maradtok le ilyen és ehhez hasonló videókról. Köszönöm szépen a figyelmeteket, és kívánom, hogy legyen szép a napotok. Sziasztok!